Üdvözletem! Remek reggelt kívánok nektek! Ezen a keddi napon, ez itt az észmerész, és először is dél felé nézünk. Éppen egy déli vasútvonalat látunk Budapesten. Aki pontosabban meg tudja határozni, az ügyes vagy. És gondoltam, hogy új csatorna kezdetéhez miért is ne csináljunk egy reggeli videót. Ezt a csatornát sok minden lesz itt. Apró párperces beszélgetések tőlem feléd. Érdekes témákról, vagy unalmas témákról, ki mit szeret, ki mit utál. Ez a lényeg. Ha nem tetszik, amit látsz, akkor húzzál innen a picsába. Ha tetszik, amit látsz, akkor meg csináld, amit kell YouTube-on. Mindenki tudja. De a lényeg az, hogy új csatorna lévén nem leszünk sokan még. De nem is érdekel, hányan vannak, ezt voltak éppen magamnak csinálom. Az a lényeg, hogy olyan nézőpontból fogok bemutatni dolgokat, amit a legtöbb ember nem mer magának megengedni. Köszönöm szépen, autó, menjél szépen te is dolgozni. Mert vagy nincsen rá megfelelő tapasztalata, vagy nincsen megfelelő globális rálátása a dolgokra, és éppen ezért nem veszi észre azokat az apró részleteket, amiket én észreveszek, mert szeretek ám a részletekben kutakodni. Köszi, megint másik autó, megy a másik irányba. És éppen ezért néhány dolgok között olyan összefüggéseket veszek észre, amit más nem tud, vagy nem akar, vagy nem ért. És bizony az összefüggésekkel kiderül, hogy működik a világ. És ha tudjuk, hogy működik a világ, akkor tudjuk, hogy működünk mi, és tudjuk, hogy mit kezdjünk azzal az információval. Hiszen megalapozott döntést csak megalapozott információk alapján tudunk hozni. Aki azt hiszi, hogy ez csak egy kép, annak egyrészt a remegés adott volna előnyt, másrészt pedig itt van egy kis körkörözés. És bizony, szép reggeli nap van ma. Várakozik a vasút arra, hogy beengedjék a déli pályaudvarra. Sok-sok ember rajta ücsörög. Na de miért ücsörögnek rajta? Mert éppen jó kedvük van, és azért jönnek ide. Vannak turisták, vannak bedolgozó munkások, vannak látogatók, akik szintén a turista csoportba tartoznak, hiszen csak ideiglenesen vannak itt. És van egy ember a vonaton, aki se nem turista, se nem bedolgozó munkás, de ez nem egy ember van, több ember is van, mert ugye a kalauzokat is bele kell számolni. Úgyhogy legalább 3-4-5 ember van azon a vonaton, aki minden nap azért van ott, mert valaki neki azt mondta. Nem önszántából, bár azért van egy pár olyan vonatvezető, aki szeret vezetni vonatokat, mert ez esett össze neki. És ők élvezetből vannak a vonaton. Én is szeretem vezetni a vonatokat, mondjuk az én favoritom a gőzmozdony. De ez azt jelenti, hogy ebből az egész vonaton, amire úgy kb. 60 ember fér minimum, inkább 200, egy ember van, aki szeret ott lenni. Ezen gondolkozzatok el, és következő videóban találkozunk.